Bogár asszonyka, apai nagyanyám emlékének. Apró fekete asszony, boszorkák leszármazottja, elfekvő félhomája csontokkal teleszórja. Kiürült házában kallódom 3 éve, évszázados botja, kihűlő emlékvenyigéje. Füsté vált asszony, üres paplan alatt senki sincsen. Megtréfált minket vele az Isten. Kofferban elfért, most egy kémcső is elég lenne, ha boszorkány füstje el nem leng a végtelenbe. Nagy fehér macska ólálkodott aznap a kertben, dermesztő fuvallat borzolt a gazban, szemerőt tévesztettem. Föltűnt még párszor, mindig későn vettem észre, holdfény szérnát kergett álmaimban, vakító bundája, mintha égne. Fészertetőn lépdel, eres sarokról visszafordul, körötte a világűr végtelen gombos tűfelnyi pontja, mintha felborzolt szőrére települne meg annyi égi bolha. Dörzsölöm szememet, csapvízzel hűtöm szívem parazsát, míg a leigázott lugas újra nő, s meg nem szólít az a bád, hogy nem látogattam őt, s kerülöm a temetőt, házában is vendég vagyok, magányos árnyék, akit elhagytak a mondatok. S a kert filmje olykor visszafelé pereg, lugasban 3 kísért szemű gyerek, apjuk koporsóban, közömbös vállakon kertből kiimbolyog, s a percek sisteregve szerte folynak, mint húsmaró oldatok. Veteményes, mely tenyérben elfér, apró fekete asszony kapágat benne, mintha keresne valamit, talán egy tanúság jeleit, talán fia elhullott szavait. S a zöldségek a föld alatt begyújtják a sírokat, kilöködnek a répák, mint ünnepi rakéták, a magasban petrezselyem lobog, s a paradicsomok szétrobbannak, hogy beleremeg az ablak, s megrezzennek farkasölő komondorok. Az Zeller operát ír, a karalábé integet, zuhog a zöld borsó eső, indáznak méteres tökök, pajzán viccet rögtönöznek velük huncut apák és hóbortos ördögök. Estére elül minden, csak bogár asszonyka kapirgál még kicsikét, egyik kezében kicsi föld, másik kezében kicsi ég, majd kapálya nyergébe felülve háztetőig surran el, moroghat valamit közben, de az is lehet, hogy énekel. Teli holdkor, ha látom őt, utitársa is vele van, kapa végen macska ül, fekete anyó és fehér lámpás. Nevetem őket boldogan.